2008. május 25-e Átány rally sprintre látogattunk el. A rendezvény egyik szervezőjét, Jámbor Dénest kérdezném, milyen versenysorozatnak a része a mai verseny? Ez a mai verseny a második Jász Invest kupának a része. Ez egy amatőr rally verseny, amit én és a barátaim szervezünk már most több év óta, ez volt a 7. verseny, és a második Jász Invest kupa, amiben tavaly 115 versenyző szerepelt, 4 különböző helyszínen 6 versenyt tartottunk, ez az idén is hasonlóképpen fog lezajlani. Erdőtelken volt egy verseny, most Átányban, Hevesen lesz, Jász-Szentandráson, és majd a végé, a kupasorozat záró végső versenye ismét Átányba, szeptemberben. Az első helyezetteket díjazzuk, ez egy saját magunk által épített pályán, zárt pályán zajlik ez a verseny, aminek az összhossza 2 km volt és 800 méter, de ez a mai versenyre érvényes csak, ugyanis versenyről versenyre mindig változtatjuk, bővítjük a pályát lehetőségeinkhez képest. Beton, homok és múrva talaj váltja egymást, ami próbára teszi egyaránt a versenyző tudását és az autója erejét is. Nagyon széles körből tevődik össze a versenyzőink, egészen Pesttől Borsodig, sőt korábbi versenyeken még Szlovákiából is érkezett hozzánk versenyző. Ugyanúgy lehetőséget biztosítunk az egészen kezdőknek, de azoknak is, akik már profi szinten űzik ezt a sportot. 4 kategóriába zajlik a verseny, mindenkit a köbcentjének megfelelő kategóriába sorolunk be. Az időmérés fotocellával működik, történik.
Márquez!